Sziasztok! Üdvözöllek benneteket csatornámon. A mai részben Dennis Raderről, azaz a BTK-ról fogok nektek mesélni. BTK egyébként egy mozaik szó, egy angol mozaik szó, Bind, Torture, Kill, azaz megkötöz, megkínoz, megöl. Ezt a nevet adta magának Dennis, amikor még aktív gyilkos volt. Dennis Rader 1974 és 91 között legalább 10 embert ölt meg a Kansas állambeli Wichita városába. Hát elsősorban durva dolgokat fogok nektek mesélni. Dennis, mint a legtöbb sorozatgyilkos, az első áldozatot nem feltétlenül szeretné megölni, csak úgy alakul, és utána idővel ugye nem kapják el őket, ezért felbátorodnak, illetve finomítják a technikájukat is. Dennis első áldozata rögtön egy 4 személyes család volt, mert a családnak a lányát kifigyelte, és igazából ő volt a célpont. Eljátszadozott a gondolattal, hogy mi lenne, hogyha elkapná ezt a lányt, hogyha felakasztaná, közben maszturbálna rá. Dennis ezt nagyon sokat csinálta gyerekkorába, kisállatokkal, és ilyenkor mindig felizgult. Szerzett egy fegyvert magának. Az ő szokása az volt, hogy mindig elvágta a telefonkábelt, elbújt a házba, hogyha alakul nem volt otthon, vagy pedig rájuk rontott. A családnak az esetében is ez történt. Berontott a házba fegyverrel, de nem számított rá, hogy a család 4 tagja otthon lesz. A kislánynak a szülei, illetve a kistestvére. Volt egy nagyobbik bátyja, ő már elment az iskolába, tehát ő nem volt otthon, ő így úszta meg az egészet. Kényszerítette az apukát, hogy feküdjön a földre, közben megkötözte, utána az anyukát is, majd zacskókat húzott a fejükre, és így megfulladtak. A lánynak a kisöccsével is ugyanezt csinálta. Az áldozatot, kvázi a célpontot, aki miatt betört a házba, levitte a pincébe, felakasztotta az egyik csőre, és amíg a lánya haláltusáját vívta, addig önkielégített. Egyébként Dennis az egy kétgyilkos volt, mondhatnám, hogy szervezett sorozatgyilkos, tehát volt, hogy nagyon sokáig figyelte az áldozatát, volt, hogy hónapokig várt a megfelelő alkalmakra, ugye a szervezetlen sorozatgyilkosok pedig rögtön támadnak, amint esélyt látnak rá, nem is gondolkodnak olyan sokat. Dennis abban az időben riasztórendszereket telepített, és ebbe a házba is ő telepítette a riasztórendszert, és ekkor látta meg ezt a lányt. Dennis az nem csak riasztórendszereket telepített, hanem a helyi cserkész csapatnak a parancsnoka is volt, illetve az egyik templomnak a presbitere. Tehát a szomszédai nagyon-nagyon szerették. Segítőkész volt, harcolt az amerikai légierőbe, Air Force, azt hiszem, hogy ez a nevük, ezt a levélbe írta le nekem. Ott megtanult csomókat kötni, ugye későbbiekben ezt nagyon sokat használta az áldozatoknál. Dennisnek a következő támadása körülbelül fél évre rátörtént, ezt a támadást is elrontotta. Ő egy hölgyet várt, hogy ő egyedül érkezik. A hölgynek a házába elbújt, és várta, hogy hazaérkezzen, de a hölgy a testvérével érkezett, ezért ismét fegyvert rántott, tulakodni kezdtek. Egyébként mindig próbálta megnyugtatni az áldozatokat, hogy csak kirabolni szeretné őket, nem bántani. Dulakodott a fiú testvérrel, és közben megkötözte a lányt, megkötözte a fiút is, a fiú az kiszabadult, rátámadta Dennisre, a Dennis pedig arccal lőtte. A fiú ennek ellenére kiszaladt az utcára és segítségért kiabált, Dennis pedig pánikba esett, nem tudta befejezni a tervét a hölggyel, ezért többször megszúrta. Utána sajnos a további áldozatoknál mind sikerült. Azt tudni kell még Dennisről, hogy fizikálisan egyik áldozatát se erőszakolta meg. Egy idő után levelezni kezdett a újságírókkal, illetve a hatóságokkal. Ugye egy narcisztikus emberről beszélünk, neki kellett a hírnév, különböző ötleteket adott
az újságíróknak, hogy hívhatják, és ekkor jött az ötlet, hogy mármint tőle, hogy elnevezte magát BTK-nak, de volt ő a vicsitai hasfelmetsző, vicsitai rém, és a BTK az megmaradt, ahogy említettem a videó elején, a Bind Torch Kill. Szerette magát visszalátni a hírekbe, majd később visszatérek rá, hogy hogyan kapták el, pont ez miatt, mert a hiúsága nem engedte meg, mert az életben nem kapták volna el, hogyha nem ennyire hiú, szerencsére. Egyébként egy rendes családapa volt 2 gyerekkel, ugye a gyerekek születése között voltak szünetek a gyilkosságoknál, tehát ezért volt az, hogy egy időre eltűnt. Volt olyan eset is, amikor megtörtént a gyilkosság, és betelefonált, és elmondta, hogy én vagyok a BTK, most megöltem ezt a hölgyet, itt meg itt találják. Volt olyan is, ezzel a hölgyel én beszéltem, ahova ugyan betört, és várta a hölgyet, hogy hazaérjen, de a hölgy aznap este nem ment haza, ez volt a szerencséje. A Dennis még megunta a várakozás, és hazament, de közben írt egy levelet neki, hogy egy verse összekötött levelet, hogy de kár, hogy nem voltál itthon, mert akkor ezt meg ezt csináltam volna veled. Illetve ez a hölgy mesélte, hogy volt olyan nap, amikor a barátnőjével a konyhájába ült, és látta, hogy ez az ember lopakodik ház körül. Ő volt az első között, aki az első személyleírást adta róla, bár nem ő volt az első egy kisgyermek volt, akihez odament a BTK fényes nappal, bocsánat, hogy így hívom, így rövidebb nekem. A BTK odament a gyerekhez fényes nappal, és rámutatott egy ház, és megkérdezte, hogy ott lakik-e, ki lakik ott, és akkor mondta a gyerek, hogy igen, mutatott egy fényképet, hogy ez a hölgy ez ott lakik-e, és mondta a gyerek, hogy igen, hát kiderült, hogy az anyukája, és a BTK később megtámadta ezt a hölgyet ott a lakásba, úgyhogy először kényszerítette, hogy a gyerekeket zárja be a fürdőszobába. A fürdőszobából a gyerekek látták, ahogy a Dennis megkínozza az anyjukat és megöli. A gyerekek utána személyleírást adtak a BTK-ról, ami egyáltalán nem hasonlított rá, úgyhogy ez is egy ok volt, amit nem kapták el. 91-ben volt neki az utolsó áldozata, amiről tudnak, és ezt ő is bevallotta, hogy utolsó, de ki tudja, hogy mennyi volt náluk. Mármint a sorozatgyilkosoknál ugye mindig túlhoznak, vagy fölfelé, vagy lefelé. Tehát vagy tagadják, hogy sokkal kevesebb áldozatuk volt, vagy azt mondják, hogy sokkal több. 91-ben szomszéd utcában lakó idős hölgyet ölte meg, akit ismert is. És utána abban maradtak a gyilkosságok. Ez 91-ben történt. Itt már ugye kezdett fejlődni a kamerarendszer, az emberek azok zárták az ajtót, tehát sokkal nehezebb volt a betörés maga, illetve a harc az áldozatokkal. Idősödött ő is, leállt és élte az ő kis civil életét, amikor is a 2000-es években nem látott egy riportot saját magáról, ahol valaki írt egy könyvet róla, hogy biztos már meghalt, még eltűnt, azért nem történnek már gyilkosságok, stb. Tehát ez rá 10 évre, tehát 91-ben volt az utolsó gyilkossága, és a hiúsága ezt ugye nem tudta elviselni, elkezdett leveleket írni a sajtónak és a rendőrségnek is, hogy ő mindig itt van, és továbbra is gyilkolni fog. És hogy már ki is nézte az áldozatát, meg stb. Persze ez nem valószínű, hogy tényleg így volt, de tetszett neki, hogy ismét rettegésbe tartott egy egész várost, nézte magáról a híreket, imádta. A lánya egyszer megemlékezett egy ilyen beszélgetésről a nappaliba, hogy épp róla ment a híradó, és akkor mondta Dennisnek a felesége, hogy ő nagyon fél egyedül maradni, mert mi van, hogyha őt is megtámadja a BTK, és akkor mondta neki a Dennis, hogy nyugi, nem kell félni, téged nem fog. A gyilkossági időszaka alatt is levelezett a rendőrökkel, csak akkor ilyen kódokon keresztül, tehát fölhívta a rendőrséget, elmondta azt, hogy hol találják a levelet, mert hagyott egy levelet a könyvtárban, nem tudom milyen részlegen, nem tudom melyik könyvbe,
hagyott egy levelet nekik, és akkor azt olvassátok el, és elvárom, hogy beolvassátok a tévébe, hogyha ezt nem teszitek, akkor nagy gyilkosságokba fogok kezdeni. Egyébként ezt sok sorozatgyilkos csinálta. Szimplán arról szólt, hogy uralják a helyzetet. Ezeknek a gyilkosoknak muszáj, hogy olyan érzésük legyen, hogy ők kontrollálnak mindent. Mert egyébként a való életbe, ahol az arcukat mutatják, az arcukat, amikben nem érzik jól magukat, abból elfáradnak. Tehát kell egy olyan szituációt, hogy teremtsenek maguknak, ahol azt érzik, hogy ők irányítanak. Ugye nagyon sok sorozatgyilkosnál, és én azért már rengeteggel beszélek, telefonon is, kell, hogy érezzék azt, vagy szeretik azt érezni, hogy ők irányítanak. Ha felmentek a YouTube-ra, akkor Denisnek a bírósági tárgyalását meg tudjátok nézni. Teljesen flegma, hideg, pszichopata módon mesél arról, hogy hogyan ölt meg embereket, illetve gyerekeket. És megkérdezték tőle, hogy miért kellett egy ember miatt egy egész családot kiírtania, és csak annyit mondott, hogy járulékos veszteség. Visszatérve arra, hogy kapták el, most képzeljétek el, hogy 2004-ben, amikor fölvette a rendőrséggel a kapcsolatot, megkérdezte a nyomozóktól, ő neki már fárasztó kézzel írt, vagy írógépen írt leveleket írni, flopin elküldheti-e, hogy a floppy lemezt, tudjátok, régebben volt floppy lemez a számítógépekhez, azon le tudná írni, hogy azt be tudják-e mérni, vagy le tudják-e nyomozni, hogy ő volt. A hatóság meg azt válaszolta, hogy nem, írja nyugodtan, nem lesz vele gond. Na és akkor a BTK flopin leírta az újabb levelét. Ezt a flopit egy autónak platójába tette bele, ez az autó egy bevásárlóközpont parkolójában állt, küldött egy üzenetet a rendőröknek, hogy itt megtalálják a flopit. Rendőrök kikérték az összes kamerafelvételt, ami a parkolót veszi. Tehát Denis nem ismerték föl, de az autóját igen. Flopiról természetesen meg tudták állapítani, hogy ki használta és hol. És hát a nyomok egy templomhoz vezettek, ott meg megkérdezték a templom vezetőt, hogy ki fér hozzá a számítógéphez, és így egyből lebukott a Denis. A kocsiját már alapból ismerték, ugye a parkolós flopis incidens miatt, követték, átkutatták a szemetét, de még mindig több bizonyítékra vágytak ellene. Dennis Rader lányának volt egy fogászati műtétje, és ennek az anyagát a nyomozó hatóság kikérte a fogorvostól, és ugye ebből összehasonlították, megállapították, hogy 90%-ba egyezik a DNS-ük, úgyhogy innentől kezdve már Denis a BTK. Egyébként a lánya az könyvet is írt erről, visszavonultan él, a család többi tagja az megváltoztatta a nevét. Kihallgatáson először nem akarta beismerni a gyilkosságokat, sőt az se, hogy ő a BTK, és erre az egyik nyomozó azt mondta neki, hogy a lánya az nagyon közeli rokonságba áll a BTK-val. Akkor mondta Denis, hogy igen, én vagyok a BTK. Életfogytiglani börtönbüntetését tölti Kansas államba, családjával nem kommunikál, nagyon-nagyon ritkán. Lánya az mai napig posztraumás stresszbe szenved, nagyon-nagyon ritkán levelezik az apjával, a család többi tagja pedig egyáltalán nem.